Sziasztok! Szép jó estét! Újra bejelentkeztem, mert volt valami probléma, és nem láttam a kommenteket. Kérlek, kommenteljetek, hogy megnézzük, hogy most működik-e. Közben elmondom, hogy a méhek történetéről szeretnék beszélgetni veletek, amennyiben ez technikailag is adott lesz. Valami furcsaoknál fogva... most látom annak kommentjét. Nem tudom, biztos az interneten van valami, mert hogy azért késtem, ne haragudjatok, mert hogy konkrétan lefogyott a telefonom, miközben elkezdtem az élőt, és így percig néztem csak, hogy mi van most. Végre látom a kommenteket. Sziasztok, Edmond, Csaba, Anna, mindenki itt van, sziasztok, örülök nekik. Akkor már mondom, és immédiás lesz. Szabados Ági vagyok, sziasztok, és ez itt a NIOK Könyvklub kibeszélő, online, élőben. Bár aki visszanézi majd a YouTube-on, annak az már nem lesz élő. Minden esetre ugye most már 40 nem tudom hanyadik könyv és hónap óta közös könyvünk van, könyvklubunk van, és ezt a könyvet olvastuk most közösen, a Maya Lunde, a méhek története. És erről fogunk ma beszélgetni veletek ebben a, hát nem tudom mennyi időt eltelt, de egy órácskát biztosan beszélgetünk veletek. Na hát, nagyon-nagyon sok gondolatom van, meg gyanítom nektek is, mert elég sok kommentbe belefutottam a hónapban. Várom még egy picikét, hogy jöjjetek. Felvezetésnek ahol szokás, mondok néhány gondolatot a könyvről, hogyha valaki most találja meg ezt a videót, akkor nagyjából tudja, hogy miről szól ez a könyv, utána pedig spoileres lesz, azt jelezni fogom melyik ponttól, és masszívan kibeszéljük, mert van néhány problémám, megmondom őszintén ezzel a könyvvel. Alapvetően tetszett, akkor így nagyon röviden összefoglalom, tehát baromira megérte olvasni, van dolog, amiben szemléletváltást okozott egy picit, ugyanakkor van egy-két problémám vele, és ezt is szeretném veletek átbeszélni, hogy ki mit gondol róla. Na de akkor nézzük a történettel, meg nézzük a szerzővel. Maya Lunde, norvég származású, egyébként 2017-ben vagy 2018-ban volt Budapesten, a könyvfesztivál vendége volt. 18-ban lehetett, mert hogy 17-ben ez Németországban egy brutál nagy bestseller lett, nem tudom, 100 000 példát adtak el, de tudjátok, a számokkal mindig úgy vagyok, hogy most ez nem sokat jelent szerintem. Minden esetre, mármint viszonyítási alapja nyilván van a számoknak, de alapvetően nem is vagyok nagy barátja a számoknak, meg az én életemben nem sokat jelent, vagy nekem nem sokat jelent, hogy most nem tudom, 100 000 vagy 200 000 példát adták el Németországban, ezzel csak ezt akartam mondani. Minden esetre egy brutál nagy bestseller lett, Májlom, de jól berobbant ezzel. Egyébként neki van egy másik könyve, ami, hát most megmondom, hogy szinte, na ezt nem néztem meg, hogy egyébként mikor jelent meg ehhez képest, de nekem ez egy hatalmas kedvencem, én megmondom őszintén, hogy ezzel fedeztem fel Maya Lundét, ez az egyik legszebb mesekönyv, amit olvastam, egy nagyon, hát most nem erről a könyvről van szó, hogy nem akarok erről hosszan beszélni, de ez karácsonykor nagy bestseller minden évben nálunk, mondjuk idén már nem nyomta újra a kiadó, sajnos, viszont a jó hír az az, hogy jön a második része, úgyhogy biztosan újra is lesz nyomva ez az első része is, annak valami nap van a címében, egy zöld a borítója, és ez pedig a teljesen külföldi borító hű hónővér, amiről majd mesélek a vége felé, hogyha érdekel benneteket, de én így vettem is észre, vagy így ismertem meg Maya Lundét. És ez a méhek története, ez egy négy részes ilyen klímatetralógiának az első darabja, a második is megjelent már magyarul, az a Kékség, a harmadik pedig most fog megjelenni egyébként, nem tudom, a következő fél évben, hogy most ez május vagy ősz, azt nem tudom, de valahogy ebben az időszakban jön a harmadik rész, azt hiszem inkább ősz. És mind a négy része egyébként, a negyediket meg már írja, csak bejött a Covid, és ezért abba hagyta egy picit, mert abban is valami járvány dolog lett volna, és nem tudom, ennyire nem vagyunk jóba, hogy elmondja nekem, hogy miért, semennyire nem vagyunk jóba, nem is életemben nem beszéltem még vele, viszont hallottam innen-onnan, hogy egyébként ez az oka, hogy a negyediket még így félbe hagyta. De a lényeg az az, hogy a méhek története az első részének, a klímatrilógiának, mindegyik, vagy tetralógiának, mindegyik a környezetvédelemmel kapcsolatos, illetve hát mind a klíma problémáról szól. A második rész a Kékség, az a vízhiánnyal néz szembe tulajdonképpen. A harmadik, azt fel is írtam magamnak, hogy az állatok világával fog foglalkozni, és a negyedik elvileg bizonyos interjúban azt találni, hogy a növényekkel lesz kapcsolatos, de ugye hát ezt még írja, úgyhogy nem tudhatjuk pontosan. Ez lett az első része, ami bazi nagy bestsellert külföldön, egyébként itthon is azért nagy sikere volt, főleg, hogy itt volt a szerző 2018-ban. Azért választottam ezt, mert már nagyon-nagyon régóta a fantáziámat izgatta, hogy milyen ez a könyv, és sokan ajánlottak. Mindig el fogom mondani, hogy melyik az a könyv a könyvklubban, amit előre elolvastam, és melyik az, amit veletek olvastam párhuzamosan.
de ez az, amit veletek olvastam most párhuzamosan. Ennek ellenére, hogy most nem kerül az életem könyvei közé, abszolút azt gondolom, hogy megérte elolvasni, és hogyha hónap eleje lenne és újra kezdenénk, akkor is azt mondanám, hogy olvassuk, mert azt látom, hogy sokatoknak nagyon tetszett. Jó, akkor a történet, bocsánat, össze-vissza hadoválok. A regény szerkezete egyébként érdekes, és azoknak, akik szerintem nem ilyen nagyon-nagyon komoly, nagyívű, vagy nagyon szépirodalmi történetekhez szoktak, vagy azokat nem szeretik annyira, azoknak szerintem baromira betalálhat ez a könyv, mert nyilván ez a norvég stílus, ez a nagyon szikár, sokszor tőmondatokban fogalmazás, tehát hogy valakinek nem jött be a Coney Island februárból, akkor azt gondolom, hogy ennek tulajdonképpen az ellentéte írói stílusban ez a könyv. Ez lehet, hogy sokatoknak jó hírben, sokan nem szerették a Coney Islandet, vagy nem azt mondom, hogy nem szerették, hanem nehezen birkóztak meg vele. Tehát a történet azon túl, hogy nagyon egyszerű szerkezetekkel, mondatszerkezetekkel, tulajdonképpen szinte már-már tőmondatokkal és rövid párbeszédekkel és nem nagyon-nagyon mély lélektanulok fejtéssel operál a szereplők szemszögéből, három szálon játszódik. Ez időben, térben, és hát még egyébként az egyik szálon egy nő van és kettő férfi, tehát valamikor még egyébként az író férfi bőrbe is bújik, tehát nemtől is egyébként különbözik, vagy nemben is különbözik. Az első szálon most az évszám tekintetében lesek, 1852-ben vagyunk, amikor is William, aki tulajdonképpen egy ilyen kutató, van egy vetőmagboltja, ugye innen a, tudjátok, a Libertine kiadásban kaptatok hozzá libertines nyilkos virágmagot, remélem sokan előtettétek, de tulajdonképpen az egyik szálon egy ilyen vetőmag kereskedő, aki egyébként egy kutató és egy masszív depresszióval küzd, és semmi értelmét nem látja az életének, és sok gyereke van, és ő tápászkodik fel tulajdonképpen az örökös fekvésből, és kezd el újra kutatni a méhek után. Ez az egyik szál. A másik szálon 2007 van, és Ohio, igen, Egyesült Államok, egy George nevű méhész, tulajdonképpen, aki hát milyen meglepő méhekkel foglalkozik és méhészkedik, az ő történetét látjuk, egyébként ez napjaink világa tulajdonképpen, olyan az élet, mint nálunk, és az ő fiával való kapcsolata itt, ami nagyon erős, apropó az egész könyvben nekem egyébként a klíma üzenetek és a klímaválság és a klíma problémák mellett abszolút egyébként az egész könyv egy szülő-gyerek. Kicsit a Tao rész kilóg ebből, Tao, igen, most milyen forró, most beugrott, hogy Tao támogatás, most így híradóztam, és ilyen gondolkodtam, hogy lehet, hogy nem is Tao, tehát nem a Tao támogatás, hanem Tao főszereplőnk, ő lesz a nő, de hogy az egész, azt akartam csak mondani, hogy egy szülőgyerek, illetve apa-gyerek kapcsolatokról szól nagyon masszívan. Tehát van ez a George vonal, Ohio 2007, és tulajdonképpen egy méhész, és szépen lassan probléma keletkezik, mert hogy elkezdik észrevenni, hogy a méhek halnak meg a kaptárakban, és hogy ennek mi lehet az oka. Szép lassan ezen a szálon bontakozik ki leginkább a 2040-50 környékén ez a nagy összeomlásnak nevezett dolog, ami azt jelentette tulajdonképpen, hogy a növényvédő szerep miatt ugye a méhek tulajdonképpen kipusztulnak, és ez egy nagyon jó segélykiáltás, vagy egy nagyon jó ómen egyébként arra vonatkozóan, hogy szerintem sokan esetleg nem is biztos, hogy elgondolkodtak azon már valaha, mi lenne, hogyha mondjuk a méhek adott esetben elpusztulnának. Ez a könyv nyilván nagyon szépen felvillantja. Felvillantja úgy, hogy a harmadik szálon pedig az Tao, mint említettem, egy japán nőnek, kínai nőnek a története. 2098-at írunk már, tehát majd 100 évvel később vagyunk az előző szálhoz képest, 90 évvel később, amikor már ott tart a Föld helyzete, hogy gyakorlatilag az emberek abban a társadalmi csoportban azért felelnek, hogy kézzel beporozzák a növényeket, a fákat, és hogy így lesz majd előbb-utóbb az embereknek növényei, meg zöldségei így lesznek. Szóval elég szomorú jövőkép ez tulajdonképpen, de ennek a szálnak nem csak az a lényege, hogy felvillancs egyébként Mayalon, de hogy adott esetben lehet talán egy ilyen elképzelt disztopikus világ, hanem az is a lényege, hogy a nőnek a gyermeke egyszer csak balesetet szenved, vagy valami történik vele, és tulajdonképpen kómába kerül, és a kórházba, amikor bemennek, akkor nem akarják már odaengedni a gyerekhez, majd nagy nehezen
kiderül, hogy azért nem engedik, mert a gyerek már nincs is ott, mert már elfelejtettek Pekingbe, és tulajdonképpen az ő szála az végig az, hogy ő megy és keresi és nyomoz a gyereke után, és megy, és keresi a gyerekét. Tulajdonképpen ez a történet, most spoilermentesen még próbálom lezárni ezt a gondolatot, valójában az erénye, a könnyen olvashatóság, a... Jó, viccelek, nem. Tényleg az, hogy felhívja a figyelmet tényleg egyébként a klímahelyzetre, ugye a Maya Londonnak ez egy nagyon fontos témája, évek óta nem hiába ír egy 4 részes sorozatot róla, szerintem nagyon sokaknak a... Egyébként nekem is volt én érzésem, hogy ilyen méhekkel kapcsolatban azért annyira nem vagyok képben, és nem így tekintek rájuk, és megmondom, hogy szintén ez a rész tényleg abszolút pozitív, most nem akarok nagyon átmenni ironikusba, nagyon pozitív volt az a része, hogy ilyen szemléletformáló lehet. Azért nagyon érdekes, amilyen 3 szemszögből próbálja megmutatni a méhekhez való kapcsolatot, meg a kapcsolatát az embernek, különböző személyes történeteken keresztül, hol a méhésztudós, hol a konkrétan a gyakorlati szakember, és hol pedig ugye valaki, aki pedig a méheket helyettesíti. Tényleg nagyon szépen összeszerveződik, tényleg úgy lehet elképzelni, hogy ez az egész úgy szerveződik, ahogy egy kaptár is szerveződik, az egész egymásra épül, nincs meg egyik a másik nélkül. És biztos vagyok benne, hogy nagyon sokan még hozzáolvastak. Én is például azon kaptam magamat, teljes röhely, hogy konkrétan kaptárakat nézegettem a Google-ben. Sokkal jobban elgondolkodtam, nekem van 2 barátnőm is, akinek a szülei méhészkednek, és tök máshogy olvastam így ilyen ennyire részletesen, soha nem olvastam még a méhészkedésnek utána. Nézegettem a kaptárokat, hogy ez hogyan készül, ugye a William vonalán sokáig ezt kutatja tulajdonképpen a William 1800-as években, hogy hogyan lehetne egy olyan kaptárat építeni, ami egyébként megfelelne annak, hogy a méhek minél nagyobb számban tulajdonképpen háziasítsák a méheket, tehát erről van szó. Úgyhogy ez a része szerintem rendkívüli, velem marad, az biztos, viszont nagyon sok dolog meg nem tetszett benne. És most nem az írói stílusra gondolok, hanem magára a történetet, tudjátok, mindig válasszuk külön, tehát nem arról van szó, hogy rossz ez a könyv, hanem alapvetően most mi egy szubjektív könyv kibeszélőben vagyunk, és a véleményemet szeretném elmondani arról, hogy mi az, ami viszont kevésbé tetszett benne, és akkor innentől kezdve spoileres, jó? Tehát aki most megtalált ezt a videót, és érdeklődik a méhek története iránt, amúgy tök érdekes volt, valaki írta, hogy azt itt egy a borító, a cím alapján, hogy ez egy non-fiction, és mennyire megörült, hogy ez egy fiction, tehát gyakorlatilag nem, tehát egy regény, na, nevezzük nevén, meg nevezzük magyarul, de hogy igen, ez egy jó regény, amiben jobban, mert el tudsz mélyülni amúgy így a méhek történetében, de alapvetően azért inkább hat az érzelmetesen, mint a, nem tudom, mint egy non-fiction esetén mondjuk inkább az agyunkra, vagy most hogy fogalmazzak. Na, és akkor megnézem közben, hogy mennyit írtatok. Tauszával Csovaknak a kedvence, azt írjátok. Van, aki azt írja, hogy Csovaknak unalmas volt az 1850-es években játszódó rész, de igazából nagyon érdekesen alakult, és hogy hogyan alakult ki a ma is használatos kaptár. Igen, ezt Marian írja, aki egyébként különben írt is nekem, hogy ők méhészek, és mennyire örültek ennek a témának, meg ennek a könyvnek. Úgyhogy örülök, Marian, hogy most is itt vagy. Igen, ez a része engem is egyébként érdekelt, és ez izgalmas volt, hogy hogyan alakul ki ez a kaptár, amit aztán későbbiekben tényleg sokan használnak. Jó, az előbb azt nem fejeztem be azt a gondolatot, bocsánat, hogy azon kaptam magam, hogy kaptárakat nézek, meg azon kaptam magamat, hogy egy bácsinak a videóját nézem, aminek egyébként 150 ezer megtekintése van YouTube-on, és végig mutatja, hogy hogy készül a méz. És ilyen nyálcsorgatva hallgattam, hogy így megnéztem, hogy uramisten, hogy én itt soha nem láttam még ilyet, és oké, most aki tudja rólam, most már mások is meg fogják tudni, de hogy én azért elég masszívan bogárfóbiás vagyok. Bogár és rohalfóbiás, sajnos. Igen, jó kis vidéki vagyok, tudom. Úgyhogy megmondom, hogy szintén nem állnék be méhésznek, mert én azért annyira nem bírom ezt. Maradjunk ennyibe, semmit, ami száll, repül és feljön. Viszont amúgy lenyűgöző nézni, és lenyűgöző, hogy volt ez a férfi is a mével, meg a méhekkel, meg a mézzel, és hogy olyan jó látni azt, hogy ez hogyan készül, és ez tényleg ilyen kis repülők és állatok alkotják nekünk, szóval ez azért nagyon nagy dolog, és így valahogy az ember tényleg egy kicsit ilyen szemléletváltásba kerül, amikor egy ilyen könyvet olvas. Na, de akkor mondhatom, hogy mi nem tetszik? Vagy ne húzzalok le benneteket.
Közben más is írja azt, hogy ezt a könyvet nagyon örül, mert hogy nem vette volna a kezébe. Na jó, akkor kezdjük ezzel. Bocsánat. Borzalmas a borító. Tehát, hogy annyira gyönyörű külföldi borítókat láttam, egy ilyen méhecske volt, hogy egy kicsit már ilyen eldőlt méhecske, tehát, hogy annyira szépen lehetett volna játszani a méhekkel, és szerintem pont a méhecske nem elég hangsúlyos, hanem ez a, igazából ez a tau vonalnak a látványa. Én szerintem ez egy borzasztóan elhibázott borító, tényleg nagyon-nagyon elnézést kérek mindenkitől, attól, aki tervezte meg, attól, aki elfogadta, de szerintem egy könyv eladhatóságának a legfontosabb alapja, hogy a borító szép legyen. Szerintem ez nagyon csúnya ez a borító. És emiatt van az, hogy nagyon sokan azt gondolják, hogy ez lett egy negatívabb könyv, vagy egy, hát jó, mondjuk nem feltétlenül pozitív ez a könyv, de hogy egy ilyen nem arra gondolnak, hogy arról szól a könyv, amiről. Tehát szerintem ez egy nagy méhecske van, akár nekem ez is nagyon tetszett, hogy itt az elején van ez a nagy kép, valami ilyen, jó, mondjuk egy ennyire részletgazdag méhecske se biztos, hogy annyira szerethető lenne, mert szerintem sokan bogárfóbiások, de a lényeg az, hogy szerintem nem annyira szerencsés. Nyilván a formátum az egy megosztó téma, nekem tényleg volt, aki a hónapban, a boltban azt mondta, hogy imádja ezt a formátumot, és hogy emlékezteti is kicsit így a tankönyvekre, meg hogy jó nagy, meg volt, aki meg azt mondta, hogy kifejezetten nem szereti. Azt hozzáteszem egyébként az, hogy puha kötése lett, az lehet, hogy segített rajta, mert egy ilyen nagy monstrum lett volna. Az első kiadás az ugye ugyanez a méret, csak kemény kötés, és attól azért sokkal monstrumabb a könyv. Igen, valaki írja, hogy e-bookon nem volt mérvadó borító, végre egy pozitívuma. Hozzáteszem, hogy azért én sem feltétlenül borító alapján választok, mert lássuk be, legtöbbször így olvassuk a könyvet, és nem a borítót nézzük. Csak ha már arról beszéltünk, hogy néhány ember mit gondol első benyomásra a könyvről, meg hogy mit gondol, hogy ez egy milyen történet, vagy írjátok, hogy amúgy magatoktól nem vettetek volna kézbe. Nyilván itt a borító bizony szempont, tehát hogyha nem olyan a borító, ami szexi, vagy élvezetes, vagy legalább jobban állokodik a belsőjéről, akkor szerintem az sajnos egy mellélövés, de hagyjuk a borítót most, hagyjuk a külcsin, nem ez a lényeg. Ami nem a szerző hibája, mert közben én olvastam vele egy interjút, és az van, hogy ő ezt tudatosan csinálta, hogy hát ez gyerekek, melyik karakter szerettétek? Tehát, hogy a George-tól is rosszul voltam, hát a William-tól is rosszul voltam. A Tau még csak-csak, de azért ő sem mondanám, hogy azért az életem karakterei közébe kerül. Valami iszonyú volt, hogy és egyszerűen az van, tudjátok, hogy így nagyon sokszor számít, hogy szeresd, legalább egy olyan karakter legyen benne, akit igazán kedvelsz, vagy hogyha, jó, oké, a Tau biztos, amit sokan kedveltétek, ő volt az egyetlen kedvelhető karakter, hiszen egy gyerekért küzdött és kutatott utána, de egyébként az is nagyon idegesített benne, megmondom őszintén, hogy már annyira erőltetetten rövid fejezetek voltak, hogy amikor már végre történt a Tausban valami a fejezet végén, akkor így új fejezet is már George szemszöge. És én mondom, azt nem hiszem el, oké, akkor lapoztam a Tauhoz, és folytattam a Tauval. A Tau vonalban ugye az volt a legeseménydúsabb, ott próbált történni mindig valami, hogy jött, ment, kereste a fiát, tehát ott volt azért némi feszültségkelt, és ott engem az azért masszívan idegesített, viszont ugyanúgy idegesített az is, hogy tulajdonképpen mindig ez a majd mindjárt kiderül, reklám, majd mindjárt kiderül, reklám, és hogy annyira erőltetette, húzta a rétes szerintem, hogy mi lesz a, vagy mi van a fiával, és akkor a végén az, ami ki is derült, nem tudom, a végén már úgy tartottam, amikor már a 200-300. Oldal környékén jártam, vagy itt a vége felé, akkor 200 fölött, hogy hát nem hiszem, hogy mindig nem derült ki, hogy mi van a kisfiúval, pedig már pontosan tudod, hogy mi van a kisfiúval, majd egyszer mondom, spoiler, tehát megcsípi egy méh, és akkor húha, hogy lehet az, hogy 2098-ban még vannak méhek, és akkor elkezdik háziasítani, megfogni a méheket, és a kisfiú lesz a jelképe annak, hogy a bolygót akkor újra benépesítik a növények és a méhek, és helyreáll a minden, és full következetlen volt szerintem. Tehát az, hogy most, és miért? Akkor ott van George, hát ekkora egy borzalmas apát, hát szegény fiú, aki az egyetemre járt, és ő nem akart méhészkedni, de az apa azt mondta neki, hogy akar, de ő már pedig méhész lesz, és nem hajlandó elfogadni, hogy még az egyetemre is utána megy, hogy rábeszélje a tanárát, hogy a fiának bizony méhésznek kell lenni. Hát komolyan mondom, ilyen szűklátok körül embert is régen láttam regényben. Aztán persze ott van a másik oldala, hogy simán lehet, és nagyon sajnálom azokat, akiknek ilyenek a szülei, simán lehet, hogy vannak ilyen szülők. Ugyanakkor
Oké, lehet, hogy vannak ilyen szülők, ezért még nem utálom, viszont egyszer csak így a végén megoldódik, és a fiú méhész lesz. Illetve hát ír egy könyvet róla, meg jóba lesznek, és a nyakába borul, és... Tehát, hogy miért? Hogyan jutottunk oda, hogy ők most akkor így jóba lettek? Ez viszont már picit szerintem az író hibája. És a Williamnél is egyébként katasztrófa volt, hogy a gyerekeivel bánt, és ahogy a Charlotte-ot lenézte, miközben ő segített neki, és mindenáron a fiával akart jóba lenni. Hát nyilván mondjuk ez az 1800-as évek, hogy ezt a részét még azt mondani, hogy kicsit meg tudom bocsájtani. Szóval, nem mondom azért, hogy ilyen szempontból egy nagyon könnyű, vagy élvezetes, vagy könnyen fogyasztható olvasmány volt, mondom, nem a stílus miatt, hanem maga a történet miatt, meg a karakterek miatt. Egyébként a Merlundel-vel meghallgattam egy podcastet direkt, és elmondja egy kérdésre, hogy kihez kapcsolódott a legjobban. Azt elmesélte, hogy egyébként a George szálat, tehát a méhész szálat, azt egyébként egy, tényleg egy cikkben olvasta, és egy valós szereplőről mintázta, egy valós amerikai emberről mintázta, és egy interjút olvasott erről a férfiról, aki tényleg egy méhész, és tényleg ugye tudjátok szerintem, vagy gondolom, hogy az a vonal, ez a 2007-es vonal, a George-nak a vonala, az valós alapokon nyugszik, és tényleg a Mylon, de ilyen szempontból azért tényleg nagyon felkészült, mert konzultált, de ki is írtam, mert van egy-két titulus, amit nem is hallottam, jó, viccelek, de hogy hidrológussal, egyébként méhésszel, orvossal, zoológussal és minden szakemberrel, jó, meg távol-kelet szakértővel is, meg történészekkel is konzultált, hogy minél hitelesebb legyen a könyv. Ilyen szempontból azt hiszem, hogy ezt jól hozza, és a 2007-es események azok Amerikában, a 2000-es években valóban megtörtént események, hogy a vegyszerek miatt egy hatalmas nagy lázadás alakult ki, mert ugye elvileg kimutatták, hogy tényleg a méheknek, meg hát nyilván az állatvilágnak nagyon nem tesz jót, és elkezdtek pusztulni a méhek. Jelen pillanatban megmondom őszintén, kevés forrást találtam, hogy most mi a helyzet ezzel, de az tényleg 2000-es években volt egy ilyen nagy balhé, és ebből inspirálódott a Lunde, mert ebben az interjúban, amiben a George karakterét megtalálta, akkor nagyon szimpatizált ezzel a méhésszel, aki erről mesél. A William azt írja, igen, azt mondta a podcastban, hogy a William karakterét volt neki a legnehezebb megírni, mert hogy ugye hát egyrészt az 1800-es években játszódik, és ahhoz, hogy korhű legyen, az nehéz volt, illetve pontosan tudta, hogy ez egy olyan karakter, akit sokan nem fognak szeretni, és ő sem szerette, egyébként George-ot sem szerette, és azt mondja, hogy ő kifejezetten szereti, hogy olyan karaktereket ír, akiket nem szeretnek az olvasók. Hát ez lehet, hogy egy ilyen norvég specialitás, nem tudom, én egyébként nem szívesen írnék íróképpen karakterekre, akiket nem szeretek, de lehet, hogy ez neki valami komoly önismereti munka, vagy egy ilyen belső, nem tudom, motiváció, hogy megértse őket. Minden esetre a George az ő maga sem szerette, meg a Williamet sem. A Tao-val tudott legjobban értelemszerűen kapcsolódni, vagy hozzá tudott legjobban kapcsolódni, főleg azért, mert egy ugyanilyen korú gyereke van, mint a Tao-nak a történetben, és ezért volt tulajdonképpen, hiszen ő is anya, és neki is egy kisfia van. Úgyhogy ez az, ami esetleg érdekes lehet, viszont ami miatt kedvelte ő a karaktereket, meg ez az egy dolog egyébként talán a két férfi mellett szól, mert ilyen szempontból nekem egy nagyon picit azért a Tao-vonal kilóg, de lehet, hogy jót tesz a történetnek, hogy nem három nagyon erőszakosan hasonló történetet olvasunk, hanem inkább egy olyat, ami kicsit kilóg a Tao-vonal, a gyerekkeresés és a női vonal, mi két férfit olvasunk, akik meg ugye összefüggnek egymással valahol, és azt írja, meg az tényleg egy kicsit, hogy ezt mondja, de egy kicsit ez mellettük is szól valóban, hogy viszont az átjön, hogy milyen szenvedéllyel vannak például a William a tudomány, a munkája, meg a könyvek iránt, meg a méhek iránt természetesen, és a George ugyanígy milyen szenvedéllyel viseltetik a méhek iránt. És ez a része mondjuk jó, és ilyen szempontból érthető, ugyanakkor azt hiszem, hogy nem annyira érthető például a George-nak a hozzáállása a feleségéhez, ugye a felesége folyton azt kéri tőle, hogy oké, most már nem megy új a gazdaság, a fiunk, aki egyetemre jár, nem tudom, aztán magyar irodalomszakos újságíró akar lenni talán,
ő már az anyuka, a nő érzi, hogy ő nem akarja átvenni a méhészetet, de az apa akkor is, nem tudom, köti az ebet a karóhoz, és nem akarja elfogadni, hogy a gyereke nem erre vágyik, és nagyon furcsa párbeszédek is vannak benne, meg a nő emiatt mondja, hogy adják el akkor az egész telket, és akkor költözzenek le Floridába, a melegbe, nyugdíjas éveikre. A férfi meg kifejezetten bunkó egyébként a nővel, hogy jaj, de jó, hogy nem, meg mit gondol, meg dehogy megyünk, meg egyszer, amikor arra gondol, hogy de mégis meggondolja magát, és szegény nő egyébként csendben tűri, meg szenved. És mondom, van ez a szál, és egyszer csak csettintésre gyakorlatilag az egész konfliktus feloldódik. Ez egy picit szerintem bakis. Ugyanakkor alapvetően a nagyobb problémám inkább tényleg az volt, hogy ja, és akkor a legnagyobb problémám, és aztán esküszöm, olvasom, hogy miket írtok, csak most így bocsánat, de mindenki jön belőlem. A legnagyobb problémám az egyébként inkább azzal volt, hogy azért volt bennem egyfajta türelmetlenség, hogy mi lesz az, ami összeköti ezt a három szálat. És én szerintem meg kell találni azt, hogy hol van az, amikor már nem idegesíti fel az olvasót az, hogy na, még mindig nem derült ki, de amikor egy ilyet olvasol, és egy ilyen érzésed lesz, hogy már kezdesz türelmetlen lenni, hogy basszus, derüljön már ki végre, hogy mi az Isten köti össze ezt a három szálat, akkor észrevétlenül becsúszik és bekúszik az elvárás, ami azt jelenti, hogy már számítasz valami nagy dologra. Ha már eddig vártál, akkor már valami nagy dolog kösse össze őket, és aztán kiderül, hogy ugye ez egy könyv. És így kicsit úgy éreztem, hogy tehát, hogy értem, persze, olvasás fontossága, meg én is szeretem a könyveket, milyen meglepő, meg úgy valami egyel kreatívabb, valami egyel, nem tudom, erősebb dolog összeköthette volna őket, szerintem. És bocsánat tényleg, ha valaki meg azt mondta, hogy ez az év csavara, csak én meg úgy éreztem, hogy így, nem már, basszus, de el van ez rontva ezzel. Na, ez volt a legnagyobb gondom vele, megmondom őszintén, az, hogy erőltetettem már, azt éreztem, hogy rövidek a fejezetek, és hogy így erőltetettem, tényleg nagyon-nagyon rövidek a fejezetek, tehát ha valaki meg pont ezt szereti, akkor az imádni fogja, meg nyilván nem kell rengeteget várni tőle, de egy tök jó könyv egyébként, és egyszer mindenképpen érdemes elolvasni, csak mondom, ha már jobban belemélyülünk, talán ezen a késői órán ezt már megtehetem, főleg veletek őszintén, akkor nekem ez volt leginkább a problémám vele, de nézzük! Miket mondtok, miket írtok, lássuk, hogy mennyire borultok ki azon, amit mondtam, hogy ti mit gondoltok erről az egészről. Kérlek, írjatok, reagáljatok, mondjátok. Kezdjük mondjuk akkor, hogy valannak közepétől. Igen, közben Csilla pont erre írt, szerintem még azelőtt, hogy én ezt mondtam pár perce. Nekem tetszett, hogy a 300 szépen lassan összekapcsolódott, bár olvasás közben egy idő után már sejtettem, hogy William és George rokonok, és hogy Tao gyerekkorban olvasott könyve George fiának a könyve lesz. Igen, írjátok, hogy szerettétek, tudtatok azonosulni. Szerintem George karaktere a jelenkor emberét mutatja be, aki nem hajlandó változtatni az életvitelén, saját kérelmi szempontjait tartja szem előtt, ahelyett, hogy a jövőre gyakorolt hatását felismerné, például állatéredett termékek fogyasztása. Még igen, egy ilyen olvasata is van a George-nak, csak hogy még kevésbé legyen szimpatikus. Szerintem, ha megszavaznánk a, nem tudom, könyvklubok egyik legantipatikusabb emberét, nekem ő lenne, aztán lehet, hogy vannak borzalmasabbak. Szemléletváltást hozott nekem is, nem volt igazán élvezhető maga a könyv, de érdekes már igen. Na, tök jó István, amit írsz, ez is egy tök jó megfogalmazás, hogy nem volt annyira élvezhető, de érdekesnek valóban az volt. Igen, szerintem, ami még érdekes volt, hogy minden szálon mennyire rosszak voltak a házasságok, mindegyik kapcsolat másképp. Igen, Kata, ez is jó amúgy, hogy most én a gyerek-szülő kapcsolatra fókuszáltam, hogy volt két elég rossz apa figura, meg egyébként egy végül is jó anya, mert bár végig ostorozta magát, hogy ő a rossz anya, mert a fiával ez történt, de hát ez egy baleset volt, nem tehetett róla. De valóban, bár egyébként még ott is egy, bár nem kapott nagy szerepet a Tao férje, de ott is egy rossz apát látunk, mert nem annyira foglalkozott azzal a szerencsétlen kisgyerekkel, hogy mi lehet, és szegény anyu ment folyamatosan, és
utazott Pekingbe, meg ment kísértett kórházakba, meg jutott el ilyen teljesen furcsa helyekre, hogy megtalálja a gyermekét, így akkor annyira nem foglalkozott vele, de mindegy, ott azért ez egy kevésbé apa-gyerek kapcsolat volt. A Tao rész elején volt egy mondat, amikor bemutatta a tevékenységeket a gyümölcsösben, hogy vagy sikerül a beporzás, vagy nem. Ez mindig később derül csak ki, a végére kiderül, hogy vannak mégis méhek. Nem lehet, hogy egyébként a méhek végzik a beporzást, csak kevesen vannak és nem jutnak mindenhova, az emberek erre nem képesek? Hát nem tudom, igazából a vége alapján, hogy jön ez a nagy vezető, és ugye ő úgy emlékszem, hogy mond egy olyan, vagy van egy olyan utalás, vagy rész benne, miszerint ez egy újdonság, és hogy meglepődtek, hogy vannak méhek, és vagy lehet, hogy csak beképzeltem, nem tudom. És ugye ott van az, hogy tulajdonképpen a kisfiú legyen akkor a jelképe annak, hogy akkor újra helyreáll a világ. Ha nem lenne ennyire nagy szám, akkor szerintem nem lett volna benne ez a rész. Tehát ha az van, amit mondasz, Eszter, akkor szerintem nem lett volna ennyire nagy dolog, hogy a kisfiú meghal, és hogy akkor legyen olyan jelképe annak, hogy újra helyreállítják a világot, nem? De kicsit ezt is gondoltam, hogy olyan logikai bukfenc volt nekem, hogy most akkor egyébként miért nem kapok arra magyarázatot, vagy mondjátok, ha volt, csak lehet, hogy felületesen olvastam a vége felé már, amikor ugye elvesztettem az érdeklődésemet úgy igazán, hogy miért nincs arra igazán logikus magyarázat, hogy az, akkor miért vannak méhek, meg hogy újra, meg nem tudom, pár ilyet éreztem, hogy így miért hal meg a gyerek? Tehát, hogy oké, megcsípte egy méh, ja, azért, mert az immunrendszerünk már nem védekezik, mivel eltelik 100 év, és nincsenek méhek, ezért amikor az lehet, ez nyilván kérdés, hogy ez valóban így van-e, most nem akarok hülyeséget mondani. Teljesen érthetetlen volt számomra, hogy George és Tom kapcsolata hogyan változott meg, illetve Tom élet célja abszolút nem volt felépítve, sőt az ellenkezőjét építgette végig a szerző életszerűen, hihetetlen nem szedtem az ilyet. Na, ezt mondtam én is az előbb készen, sajnos ez nekem is nagy hibám volt benne. Én is csatlakozom azokhoz, akik nem olvasták volna el a közös, nem olvasták volna el, hanem közös könyv, de nem bánom, hogy olvastam, elgondolkodható jövőkép, akár a méhek bolygó jövője, akár a szülőgyerekek viszonyával kapcsolatban, nem élvezhető, de elgondolkodtató. Így van, így van, így van. Az nekem sem tetszett, hogy ennyire húzta a történetet, konkrétan 290 oldal környékén derült ki, hogy mégis mi történt, én se kedveltem egyik karaktert sem. Igen, örülök, hogy megerősítitek. Nekem pont a fejezetek váltogatásával fenntartott feszültség tetszett, mint a sorozatok a Netflixen, és akkor éredettél neki is. Abszolút, tehát pont erre utaltam, hogy simán lehet, hogy valaki meg pont ezt szereti, a rövid fejezeteket. Ezzel még az elején egyébként nekem sem volt gondom, hanem inkább amikor már a vége felé sem derül annyi mindenki. Hozzak egy másik példát. Guillaume Musso, nem kell messzire menni. Olvastunk tőle a könyvklubban egyébként már többször is, mutatom is, ott vannak a könyvei. Ismerős? Biztosan, hiszen kettőt is a holnapot. A holnapban kezdődött a könyvklub 4 éve, és ő is ezt csinálja, és nem tudod abba hagyni, és újabb fejezetet kell olvasnod, és ott is, bár nem ennyire rövid, de rövid fejezetek vannak. Viszont ott ne azért olvasod tovább, mert hogy akkor majd a következőben történjen valami, hanem azért, mert annyira durva csavarokat tesz egy-egy kis fejezet végére is, hogy olyan részleteket szór el a történetek kapcsolatban, ami viszont fenntartja az érdeklődést, szóval nekem ez kicsit ilyen szabadon kevés volt. William karakter szenvedős a sikeredet, George a fiam vezette le a haragját, mert ha neki is méhésznek kellett volna lennie, és van az, ja, és egyébként a George-al kapcsolatban még az izgalmas, és az mondjuk viszont egy picit a javára írható, amikor nagyon sokszor átjön, hogy ő egyszerűen a szavakkal nem tud, tehát nem tudja kifejezni szavakkal az érzéseit. És ebből az egy szempontból tudtam őt megsajnálni, hogy volt már, amikor kicsit olyan esendő volt, és úgy tényleg megsajnáltam, hogy csak egyszerűen nem képes a fiának elmondani az érzését, hogy nem képes vele beszélni. Ugyanakkor szerintem baromi arrogáns és erőszakos volt. Most mindjárt megnézem, hogy azt hiszem be is jelöltem azt a részt valahol, megpróbálom megkeresni. Csak természetesen mindig, amikor hazaérek a híradóból, akkor arra van időm, hogy átgondoljam, hogy miket gondolok, de arra már nem, hogy amiket bejelölgettem, azokat időben kikeressem nektek. Akarok majd felolvasni belőle egy részt. Amennyiben megtalálom. De mindjárt akkor olvasgatok még véleményeket, és akkor majd
visszatérek még erre a részre, ha felfedezem. Amúgy a... Találtam egy részt, és ugye gondolkodtam, hogy ezt miért jelöltem be. Na, elmegyek a végére, megnézem, hogy mik a friss kommentek, aztán majd basszom, visszalapozok még. Hogyha hát van olyan kérdés. Van, aki allergiás... Ja igen, a mély csípésre reagált most Anita, hogy valószínűleg... van, aki allergiás a méregre, és azonnal anafilaxiás sokkot kap csípéskor, és van, aki nem. A méhészeket például sokat szúrják a méhek, egy szezon alatt hozzá tud szokni a szervezetük annyira a méh méreghez, hogy idővel nem okoz duzzanatot és pirosságot a méreg. Lehet egy betoldásom? Képzeljétek el, hogy ugye hát én sokat jártam beszédtechnikára az ország egyik legfantasztikusabb tanárához, a Ságodik Amihoz, és csak egy ilyen apróság, hogy ha azt mondod, hogy méh, ez most ilyen beszédtechnika és kiejtés és nyelvtan, tudjátok, a magyar kiejtés, ha azt mondod, hogy méh, akkor a hangsúlyos a H, meg juh, akkor hangsúlyos, de ha már az van, hogy méh méreg, akkor nem hangsúlyos, tehát méhtelep, meg méh méreg, nem az, hogy méh méreg, ezért áll fel a szőr a hátamon, amikor egy híradóban azt hallom, hogy valaki azt mondja, nem nálunk, mert nálunk mindenki tudja, hogy méh méreg, mert azt nem úgy kell mondani, hanem méh méreg. Csak így gondoltam, ezt így hozzáteszem, hogy lássátok, hogy miket tudok. Szóval, ha felolvastok egy hasonló szöveget, akkor tudjátok, hogy ez van. Köszönöm a tapsot. Remélem, ti is otthon tapsoltatok, Bence tapsolt. Szóval, Tom szerintem sosem mondta, hogy nem érdekli a méhészkedés, csak íróként is ki akart teljesedni. Az apja értelmezte félre a fiát, ő akarta, hogy csak méhészkedjen. A fiú végül összekombinálta a kettőt, és így született a könyv. Hát, azért szerintem... Mondjuk az tény, a kommunikáció baromira nem működött apa és fia között, de azért szerintem az túlzás azt mondani, hogy a Tom nem mondta, hogy nem érdekli a méhészkedés, mert azért eléggé kifejezte, hogy őt baromira nem érdekli, és nem akar elmenni az apjával, és csak tanulni akar. De az tény, hogy végén megtalálta a kombinációt. Kár, hogy ennek a folyamata az abszolút kimaradt a könyvből. Jó lett volna, hogyha ezt így... Engem baromira érdekelt volna például az, hogy a fiúban mi megy végig, még ha nem is az ő szempontját látjuk, de az apa szemszögén keresztül, hogy hogyan találnak újra egymásra a fiával, baromi jó lett volna, hogyha ezt látjuk. Igen, közben írjátok, hogy allergiás. Persze, ne értsetek félre, tudom, hogy van ilyen, csak szerintem ez a könyvből lehet, hogy kimaradt, nem? Tehát én nem emlékszem, hogy ez olyan részletesen ki lett volna fejtve, de pont erre mondtam, hogy lehet, hogy már a vége felé felületesen olvastam. Tehát persze ismerek olyat, aki méhre allergiás, meg csípésekre, meg ilyesmi, szóval tudom, hogy mit jelent, csak hogy nem tudom, hogy ez a könyvből kiderül-e például. Tehát amikor azt mondtam, hogy de miért, hogy a kisfiút megcsípi a méh és ez a reakció, de miért, az nem azért, mert nem tudom, hogy mi történik, hanem azt, hogy szerintem a könyvben ez nem lett levezetve. Én azt gondolom jól, vagy nem lett elmagyarázva, de nem tudom. Műszónak mindent megbocsátunk, valakit. A tanítónő, ja, egy hosszú idézet, ezt lehet, hogy később. Igen, sokan közben. Igen, amúgy ez lehet, amit Erika is ír, hogy ugye sokkot kapott, allergiás sokkot, amit akkor nem ismertek, nem volt rá gyógyszer, hiszen nem voltak méhek, szerintem. De látjátok itt a lényeg, hogy szerintünk, és ez szerintem lehet, hogy egy négy mondatba besűríthette volna. Rita írja, hogy nekem hiányzott a magyarázat sok szempontból. Miért jöttek vissza a méhek? Miért így tűntek el a méhek? Miért alakultak ki az életpályák? Igen, ez ugyanez. Nekem, tudjátok, melyik könyvben az ilyen disztópiákban sokszor van az ilyen klasszikus történetem, és biztos már valaki hallotta, de nekem a Szolgálólány meséjében is ez volt a bajom. Szerettem, meg jó volt, meg ugye láttam sorozatban is, meg az első évadot, meg el is olvastam a könyvet. De nekem ott is az van, hogy azért olvastam el a könyvet a sorozat után, hogy megtudjam, hogy oké, okay, és akkor hogy, és miért, és hogy alakult ki Gilead, és mi van Gileadon kívül, meg úgy egyáltalán. És ugye semmire nem hoz választ a Szolgálólány meséjéből. A testamentumokat nem olvastam, ami a folytatása, tehát lehet, hogy abban van valami, de az tény, hogy, ez, amit ír Rita is, hogy miért történt ez, és hogyan,
azt szerintem a legizgalmasabb része az ilyen posztapokaliptikus történeteknek. Tehát tök jók ezek a mi lenne ha, meg ha ilyen lesz a világ, meg mit tudom én, csak olyan jó lenne a folyamatot is. Legalábbis engem az érdekel, hogy a legizgalmasabb rész számomra tényleg az összeomlás volt, és ott is azt éreztem, hogy így oké, lesz egy összeomlás, oké, megvannak a jelek, mondjuk ott is el volt szerintem baromira húzva a George-nak a részei, hogy ó, visszük a kaptárokat, következő, elvittük a kaptárokat, következő, még kell kaptár, utána takarékban meghaltak a méhek, tehát hogy olyan, nem is tudom, és nem igazán éreztem azt, hogy például az összeomlás rész, az úgy kellőképpen ki lett volna fejtve, és tökész ki lett volna, inkább arról ír egy csomót, hogy az összeomlás az hogyan nézett ki, mi történt, mi lett az emberekkel. Vagy a Tau részében több visszautalás, kevesebb keresem a gyerekemet, és több visszautalás, hogy amúgy mi történt azokban az években, amikor nem tudom, éltem, hogy hány éves volt, de akkor a szülei, vagy nem tudom. Bocsánat, annyira. Nem tudom jól megfogalmazni a hiányérzetemet, de remélem, hogy nagyjából azért értitek. Igen, valaki írja, hogy hihetetlen, hogy vannak újra méhek. Nekem úgy tűnt, hogy már nem tudta. De írjon olyan, aki nem akarom aztán nagyon lehúzni, mert még egyszer mondom, tökre el kell olvasni egyszer. Baromira megérdemli. Egyébként én a Kékséget is tuti el fogom olvasni, már csak azért, mert egyébként szerintem iszonyúan gyorsan el lehet olvasni, és így, hogy jön ősszel a harmadik, már akkor úgy leszek vele, hogy az első kettőt olvastam, úgyhogy én a Kékséggel fogom folytatni mindenféleképpen. Zárójel. De aztán a végén meg fog utálni a kiadó, annak se valami szép borítója. Pedig láttam egy olyan borítót, amikor így egy vízbe belezuhan egy ember. Oh, zseniális ez a borító. És annak se lett, a Kékségnek se lett olyan szép sajnos a borítója. Szerintem szoros összefüggésben van a nem olyan magas eladásokkal, bár még nem tudom a hivatalos számokat, de tippjeim vannak. Minden esetre arra bátorítanak benneteket, hogy olvassátok el ti is a Kékséget, a folytatást, és akkor adott esetben egyszer max, ha más nem, egy ilyen kisebb kibeszélőt tartsunk, és dumáljunk róla, és legalább az őszre jól felkészülünk, amikor jön a folytatás, a harmadik rész. Na nézzük, hogy miket írtok még. A George-Tom konfliktusból nekem inkább az jött le, hogy hogyan fordul el a társadalmunk azoktól a tevékenységektől, amelyek fontosak lehetnek az emberiség jövőjében. Amúgy jó, Timi, amit írsz, mert egy ilyen kritika is van benne, igen, hogy mindenki egyetemre jár, és nincsen kétkezi munkás, és nincsen könyvműves, és nincsen asztalos, és nincsen villanyszerelő. Teljesen igazad van egyébként, és a George az ilyen nemű kritikáját is megfogalmazza a fiával szemben. Meg hát persze én azt a részét is abszolút megértem, tehát maga a helyzetet omnak attól, hogy nem volt, mármint George-nak, attól, hogy nem volt szimpatikus, abszolút érthető. Tehát, hogyha fölépítesz egy ekkora karriert, és egy hatalmas méhészeted van, persze, hogy azt szeretnéd, hogy a fiad átvegye. És persze, hogy csalódott vagy, hogy nem veszi át. Hát azért nekem van egy pár ismerősöm, aki hasonló cipőben járt, vagy jár. De azt gondolom, hogy egy jó szülő-gyerek kapcsolat, tehát hogy hamarabb kellett volna felépítse az apának a jó kapcsolatát a gyermekével ahhoz, hogy a fiúnak mondjuk adott esetben legyen kedve átvenni ezt a birodalmat, hogy akarja átvenni ezt a birodalmat, hogy ahhoz egy tényleg jó apa-fia kapcsolat kell, azt hiszem, de most ez lehetne anyalánya is, meg nem tudom, apalánya is. Nem tudom. Nyilván ez az apaságából fakad, hogy nekik ilyen lett, vagy egyszerűen az, hogy szerintem, hogyha szülőként, nyilván most nem akarok beleokoskodni a szülői dolgokba, hiszen nem vagyok szülő, biztos mindenki mondja, hogy hát honnan tudnám én, de mondjuk a szüleim meg vannak. Szóval, hogy a szülő szerintem azt teheti meg leginkább, hogy hagyja, hogy a gyereke kiválassza azt, ami a szíve mélyén van, és amire vágyik, és ne gördítseni akadályokat, és hogyha ő, nem tudom, író akar lenni, vagy nem tudom, asztalos, vagy bármi, annak ellenére van egy méhészete az apának, szerintem nem baj. Tehát, hogy mármint, hogy nem szabad erőszakosan arra tolni, amerre a szülő akarja. És biztos benne nagyon sok ilyen van, mert én ugye korábban irodalomterápiás csoportokat tartottam, vezettem, egyébként majd most szeretnék újra, most már megint érzem a vágyat, meg most megint ugye, így, hogy nincs Covid, talán újra lehet ilyeneket, kicsit óvatos voltam ilyen téren, és hallgattam az élettörténetét, és fú, nagyon sok olyan voltam, amikor
Hát most nem direkt előtt akarok, hogy senki ne ismerje magát lenni. Hú, most egyébként szerintem lehet, hogy megszakadt a... Kicsit megszakadt a net. Hallottátok, amit mondtam? Szóval, hogy remélem csak egy pillanat maradhatott ki. Nagyon sok olyan történetet hallottam, hogy mondjuk pék akartam lenni, de a szüleim, hogy nagyon-nagyon elrugaszkodjunk, televíziósok, és ezért televíziós lettem. Pedig amúgy világéletemben pék akartam lenni, és gyerekkoromtól azt éreztem, hogy én sütném a legszebb kenyereket, és mégis mondjuk televíziós lett. Nagyon-nagyon sok ilyen sztori van. Úgy viszont tök szomorú, mert az ember azt gondolná, hogy ez már itt talán, nem tudom, sokszor hallunk erről, sok ilyen könyvet olvasunk, talán jobban értesültek az emberek, talán több pszichológiai könyvet olvasnak, talán több ilyen történetet hallottak, hogy nem azt kell, ami a szülő pályája, amikor, hogyha neki menő, nem tudom, milyen van, tévéje van, akkor sem kell a gyereknek mindenáron tévésnek lenni, hanem legyen péka-péka akar lenni. Na, hagyjuk ezt a témát most már. Meséljetek! Nézzük csak, most mi van itt? Benne van valamennyire... Megpróbálom most ezt a kommentet. Ó, nem bírom elolvasni, nem hiszem el. Miért ilyen béna a Facebook, hogy nem hagyja, hogy elolvasom? Marian írja, hogy nem vagyok szakértő, de a méhek vándoroltatása... Nem. Leonor írja, hogy benne van az is valamennyire, hogy miért haltak ki a méhek. Azért nincs szerintem teljesen kifejtve, mert ez részben valós szál. 2006-7 között elpusztult a mélyállomány fele az USA-ban, és nem teljesen egyértelműek az okok a mai napig, legalábbis nekem úgy tűnt George keresés alapján. Google keresés alapján. Értelek. Jó érv. Simán lehet, hogy azért nem fejtette ki részletesen. Ugyanakkor, és akkor lehet, hogy a valós szál miatt nem akart hülyeséget hozzátenni. Nem vagyok szakértő, de a méhek vándoroltatása nem tesz jót nekik. Ja igen, ez van, hogy a George ezt csinálja. Előfordulhat, hogy egy kóbor méh berepül a kaptárba, bevisz egy betegséget és elpusztul az egész kaptár, ezért kockázatos. Leonor írja, hogy most néztem egy riportot, hogy az amerikaiak 1000-2000 családdal méhészkednek és vándorolnak, és ha valahol beüt a gigszer, felszámolják az egész vállalkozásukat. Ez egy időben többször előfordult, és jócskán meglátszott, hogy lecsökkent a méhek száma. A nagy összeomlásról is van benne szó, létező probléma. De látjátok, milyen tök jó, hogy elkezdtetek ilyen, gondolom a könyv hatására, ilyen cikkeket, videókat keresni, azért nagyon izgalmas, hogy ilyeneket viszont látunk, olvashatunk. Nekem nagyon tetszett, írja Mária. Nagyapámnak volt 300 méh családja, kislányként nagyon féltem tőlük és az esetleges csípéstől. A könyvolvasása közben és utána is fel akartam eleveníteni a halvány emlékeket. A nagybátyámat felhívtam és beszélgettünk a 60 évvel ezelőtti méhészkedési kezdetekről. Nálunk senki se folytatta a méhészkedést. Jaj, de jó sztori! Köszönöm, hogy megosztottad velünk, Mária, de jó! Olyan jó, amikor valakinek ilyen kapcsolódása van egy könyvhöz és egy ilyen olvasmány élmény, egy ilyet elindít, hogy tényleg beszélgetsz a nagybátyáddal róla. Jaj, de szeretem, zseniális történet volt, köszi, hogy megosztottad. Nézem még, miket írtak. Szerintem a medvetámadásos epizóddal igyekezett az író valamelyest megmagyarázni Tom eltávolodását a méhészettől. Igazad van. Olyannyira nem volt erős, hogy én nem is felejtettem, de tök igazad van, hogy igen, hogy elmegy az apjával egy ilyen nagy kirándulásra, amely a méheket ugye vándoroltatják, és ott alszanak a sátorban, és jön a méh is, megtámadja tulajdonképpen a kaptárt, és annyira megijedt tőle a Tom, hogy többet nem akar menni. Aha, hát, ja, lehet. Köszi, mondtátok a kékséget, már alig várom. Na, a kékséget olvassátok el. Egyébként állítólag jobb, valakitől azt hallottam, aki olvasta. Kíváncsi vagyok. Nem hihetetlen, hogy Tao idejében újra megjelennek a méhek. Ha emlékeztek, az első és a második Covid hullámban, amikor tényleg valóban szinte megállt a világ, sorra jöttek a hírek, hogy tér magához az élővilág, a természet gyakorlatilag néhány hónap alatt. Izgi a párhuzam, Miki, igazad van. Jaj, próbálom. Nem lehet tudni pontosan, miért tűntek el a méhek, feltételezések vannak, ha részletezné a saját, akkor saját elméletet sző, azt szerintem sokan unalmasnak és terjengősnek találnák. Igen, ebben lehet valami. Igen, igen, igen. Nekem is borzasztó kevés volt a magyarázat, pár oldalra szűkült az a rész,
ami tényleg picit a múltra koncentrál és választod a kialakult helyzetre, pedig szerintem az nagyon fontos lett volna egy disztópia felépítésénél, írta Kriszta. Ezzel egyet tudok érteni. Ilyen, és közben Marian írja, hogy ilyen valóban történt, hogy egyik napra a másikra kipusztul egy méhészet, és nincs magyarázat. Mondjuk az kemény erre föltenni az életed, és aztán egyszer csak kivettéve időjárásnak, meg állatoknak, meg mindennek, és kipusztul az egész életed. Vagyis tönkre megy az egész életedre, amit feltettél a vállalkozás. Én is pont így éreztem, csak nem tudom, mire írtad, hogy most megnézem. Azt írjátok, Kriszta, az apa és a fia konkrét egymásra találását én is szívesebben olvastam volna. Pedig az írónő nagyon jól felvezette a dolgot. Újságíróként visszajött a fiú, és az összeomlásról kérdezte az apját, aki ezen megsértődött. Jó lett volna ezt jobban kifejti, nem csak lecsapja a sztori végét. Igen, ez volt az érzésem nekem is, Kriszta. Jó, hogy így szebben leírtad, meg összeszedettebben, de én is így éreztem, hogy, hogy ott egy kicsit kevésbé, kicsit kevésbé kidolgozott. Írja valaki, hogy kiderül az allergia, írja, gondolom, nekem, hogy mondtam, hogy nem derül ki. Kiderül a könyvből az allergia, például mondjuk, ja tényleg, amikor kutat a könyvtárban, akkor talál erre vonatkozóan valamit. Aha, igazatok van valóban. Tényleg. Írja Viktor, hogy pontosan Taunak bevillan egy gyerekkori emlék, ahol egy pajtása a mogyorótól kap. Tényleg, na ezt viszont elfelejtettem. Most már elolvastam azóta két könyvet, szóval valószínűleg azért a memóriámból törlődnek dolgok, de igazatok van, hogy, hogy elmeséli azt, hogy az anyjánál volt adrenalin injekció, és hogy innen ismerik a jelenséget, és a gyógymódot is, de a méhekre nem gondolnak. Igen, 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 igazatok van. Megkövetem magam, ez valóban benne volt. Testamentumokból kiderül, valaki írja nekem a szolgálalány mesélére. Hú, de sokat értel, na nézzük. A generációk óta fennálló családi vállalkozásnál, na, egy generációk óta fennálló családi vállalkozásnál dolgozom. Apáról fiára szállt és gyarapodott a cég. Sokat iridlik a fiatal tulajdonos fiatalembert, ami napjainkban lépésről lépésre veszi át az irányítást. Tény, hogy nincsenek anyagi gondjai, de sokszor eszembe jut, hogy ő talán orvospilóta vagy újságíró szeretett volna lenni, de nem volt választása. Ezért sajnálom kicsit George küzdelmét a fiával. Szabad erőltetni a szülőnek, hogy tovább vigye a családi vállalkozást. Szabad-e nemet mondani a gyereknek erre, ha ő másban szeretne kiteljesedni. Igen, ugyanerről beszéltem én is valóban. Szerintem a méhek visszatérése a reményt szimbolizálta, az meg ki tudja, hogy sokaknál honnan jön. Egyébként persze azt szimbolizálta, mert ugye a végén még a kisfiú jelképe is lesz ennek az egésznek, hogy van remény. Igen. Erika is írja, hogy testamentumokat olvassam el, mert abból kiderül. Itt is van egy tök jó hosszú komment, nézem, amint megengedi. Nálam volt a munkahelyemen, írja Évi, a méhek története. Volt időm olvasni, autógyártás, talán sokan tudjátok, hogy akadozik a termelés, tehát nem lógok vagy lustálkodom. És kérdezték a kollégáim, mit olvasok. Meséltem nekik a méhekről, a sztoriról, aztán a kékségről, melegről, jelenlegi csapadékhiányról. Annyira elkeserítő reakciókat kaptam, hogy nem érdekli őket sem a klímaválság, sem az, hogy nincs csapadék, sem a méhek. Mindent megoldanak klímával például. Ezzel csak azt szerettem volna mondani, hogy az ehhez hasonló könyveket kellene kötelező olvasmánnyát tenni, hogy a jövő generációja máshogy lássa azt, ami körülöttünk zajlik. Hát igen. Igen. Kötelező annyiból tényleg lehetne, hogy egyébként ezt egy gyerek simán el tudja olvasni, simán boldogul vele, elgondolkodtathatja tényleg erről az egész helyzetről, meg a méhekről, meg akár az apa-fiú kapcsolatról, szóval arra egyébként tényleg egy jó lehet. És adott esetben, már hogyha támogatjuk a kötelező olvasmányokat. Nekem egy időt, mert elveszettem megint az időt, érzékem a szokásos módon. Igen, közben igen, ez is megvan. Majd lássam, hogy mennyi idő telt el. Nem érzem ellentmondásnak, hogy George és a fia egymásra találnak. Tom szerintem nem méhészkedés ellen van, csak a modern kizsákmányoló mezőgazdaság ellen. Mikor látja, hogy George mennyire kétségbe esett, és mennyire pusztulásnak indul a farm, kötelességének érzi, hogy segítsen elhivatottságot is érez, hogy tegyen valamit a globális katasztrófa ellen. Mondom, Viki, hogy mit értesz félre, már bocsánat. Tök igazad van.
valószínűleg ez van, csak ezt le kellett volna írni, amit írsz. Tehát azért ellentmondás, mert nincs kifejtve. És valószínűleg ez történt, amit írsz, és tök jó, amit írsz, és én is erre gondolok, hogy ez történt, hát nyilván, de ezt le kellene írni az írónak szerintem egy ilyen történetben, amiben előtte tök részletesen leír minden apróságot, akkor egy ilyen nem maradhat ki, hogy a tomban mi zajlódik le, akár egy párbeszéddel, vagy egy bármivel a tomnak a gondolatiságát is meg lehet jeleníteni, amiben amit leírsz, tökéletesen ezt kellett volna szerintem leírnia, hogy kötelességemnek éreztem apa, aztán sírjanak, aztán boruljanak össze, aztán akkor legyen meg az a frágya könyv, amit megír végül is. Tehát, hogy ez az, ami miatt egyébként mi azt mondtuk, akkor lehet, hogy nem jó szóval, hogy ellentmondásos. Azért ellentmondásos, mert nincs felépítve. Bocs, csak ennyit hozzá akartam tenni. Igen, ezt olvastam már. Aha, van itt még. George szerintem megpróbált megfelelni mindenkinek, mint a mai világban sok vele egykorú, a családnak, magának. Végül George szerintem talált egy köztes megoldást, segített az apjának is, de írt egy könyvet is, amit, hogy Tom segített, azt elírtad, de mindegy. Igen, viszont úgy emlékszem, az is elhangzik aztán, hogy csak ezt az egyetlen egy könyvet írta, azt is 50 évesen, igen, ez benne van, azaz a méhészet vált a fő tevékenységévé, háttérbe szorítva az írás. Mondjuk ebben igazad van, Csilla, hogy én is úgy emlékszem, hogy ez lett a Tom sorsa, hogy ezt az egy könyvet írta, lehet, akkor meg volt a nagy állam, és aztán marad a méhészet. Közben György írja, ugye mondtam ezt a család például, írja Györgyi, hogy pont most készülök a pénteki beszédtechnika vizsgámra, logopédus leszek, köszi az infót, plusz infót. Most próbáljuk kimondani, mondjátok ki mindannyian, gyakoroljátok. Hát mondjuk akkor, amikor ezt mondtam, szerintem akkor mondogattátok. Szerintem, itt van egy jó hosszabb komment még, szerintem az összeomlás volt az, ami miatt Tomást mégis elkezdték érdekelni a méhek, megérezte, hogy neki is van felelőssége a méhészet fenntartásában, új megközelítéseket alkalmazott, erről írt egy könyvet később, igen. De bemegyek, megnézem, hogy vannak-e új kommentek, de amúgy tök jókat írtok. Meg úgy érzem, hogy 51 perc, 54 perc, az mit jelent, hogy annyit telt el? Akkor lassan beszélni fogok szerintem a többi olvasmányomra, amit olvastam. De jó, Zsuzsi írja, hogy a 11 éves unoka öcsém nem szeret olvasni, de meséltem neki a könyvről, és érdeklődve hallgatta. Egyébként Detti, írj már, Léci, én tudom, hogy a Dobozi Tudás Detti nagyon szerette ezt a könyvet. Ő még régen mesélte nekem, hogy imádta, és be is ugrott, amikor felmerült bennem közös könyv ötletként, hogy ez is egy plusz érv, hogy a Detti szerette. Detti, írj már, hogy most gondolom nem olvastad újra, de hogy mi az, ami annyira tetszett benne régen, vagy mi volt az, ami legjobban megmaradt, hogyha mondjuk azóta eltelt, szerintem legalább 2 év, hogy olvastam, nem? Szerintem te valahogy úgy olvastad a megjelenés után. Itt van Ricsi, a történészünk. Nagyon tetszett a témaválasztás, mert illeszkedik az emberiség remélhető szemléletváltozásához. A környezetvédelem fontossága az irodalom mellett már a történelemben is megjelenik, egyre többen foglalkoznak a környezeti hatástanulmányokkal, a múltbéli környezetszennyezés ma is tapasztalható hatásaival, és azzal is, hogy mennyire tekintette fontosnak a környezetvédelmét a letűnt korok embere. Foglalkozott-e vele egyáltalán? Ez még teljesen izgalmas, hogy foglalkoztak-e egyáltalán vele. Szerintem az a válasz, hogy nem. Nem, Ricsi? Vagy mi a kicsit lejjebb eszem, megvakulok. 86-os Csernobil atomkatasztrófa oka és következményei, vasúti közlekedés változása. Aha, ez izgalmas a történelemben, hogy jelenik meg. Anna azt írja, hogy összességében tetszett, érdemes elolvasni, fontos a mondani valója, de lehetőleg olyan lelkiállapotban, amikor bele tud helyezkedni az ember, és nem kalandozik el a figyelme, mert a váltott szemszög és az időbeli ugrások nehezítik az olvasást. Az összeomlás okának is olvasható benne, hogy túlságosan szabályozzuk a méheket, beleszólunk az életükbe, és a fiú erről ír könyvet. Ennek hatására kezdeményezi Tau, hogy bontsák le a sátrat ott, ahol csípés történt, hogy ne kövessék el ugyanezt a hibát. De jó vagy, Ági? Valóban. Amúgy valóban. Ez
azt nem tudom, hogy ez szépen le van írva, vagy csak te tetted össze, és ez egy olyan gondolat, ami az író fejében lehetett, és te rákapcsolódtál, és ezért megértetted, vagy ez jól le volt vezetve. De azt írod, hogy olvasható benne. Az összemesekorák az is olvasható benne, tehát lehet, hogy csak te érzed így. De egyébként ez egy jó megfejtés lehet, nem tudom, valóban így van-e. Lehet, hogy a történetet, írja Kinga, ki lehetett volna jobban fejteni, de nekem a méhekhez való viszonyomat eléggé megváltoztatta. Tök jó! Tegnap berepült egy mi az ablakon. Mosolyogva segítettem neki kitalálni. Ezután azt hiszem, teljesen másképp fogok nézni ezekre a kis állatokra. Hát basszus, már megérte akkor elolvasni ezt a könyvet. Hát ez nagyon király, Kinga, amit írsz. Ígérem, becsület szó, eskü, megpróbálok én is így állni az összes, na jó, legalább a méhekhez. Mert a fóbiám miatt azért nem mondom, hogy annyira oda vagyok értük, ugyanakkor igazad van egy picit, még nekem is elindított ezt a gondolatot a fejemben, hogy máshogy nézek rájuk, de jó, tök jó, hogyha neked ilyen élményed is volt, hogy berepült egy mély és kisegítetted, tök jó. 2016-ban jártam Iowa államban, és ott iskolai programokban lucerna ágyásokat ültettek, hogy legyen a méheknek biotáplálék. Akkor értesültem a méh eltűnésekről. A könyv hatására értettem meg, hogy ez mennyire fenyegető. És a könyv hatása a méhészek még mélyebb tisztelten állam. De jó, ez is tök jó. De jókat írtok itt a végén. Írjatok még ilyeneket. Gyerekkoromban sok méh családunk volt. Mindig követni kellett őket a nyári vakációban rajzáskor, hogy édesapámnak meg tudjuk mutatni, hol vannak, és hazavigyük őket. Wow! Persze volt jócskán méhcsípésem is, imádtam a mézpergetést, ahol csurgott mindig a kiskanállal lettem. Nekem ezért nagy élmény volt a könyv, főleg, hogy édesapám sajnos már nincs köztünk, köszönöm, hogy olvashattam. Jaj, de jó, megható, mit írtál, Erika. Köszönöm. Közben valaki írja, hogy idegen méh nem száll be egy kaptárba, rögtön megölik. Elhangzik többször a Peking kapcsán, hogy szinte megszűnt a város, az ipar és a természet elkezdte visszavenni az uralmat. Igen, igen, igen. Valaki írja, valaki az Zsuzsa, hogy kifejezetten szerette a rövid fejezeteket, ettől volt dinamikus, olvasmányos, szuper. Nagyon érdekes, hogy pont a könyv... Jaj, bocsánat, ezt most én bénáztam, mert kettő kattintással megfordul, sorry. Nagyon érdekes, hogy pont a könyv olvasása közben kezdtek megjelenni nálunk a méhek, beköltöztek a garázs lyukacsos szerkezetű téglái közé, idén már mosolyogva fogadom őket. De jó, Rita, tök jó, mit írtál. Hát igen, egyébként ilyen szempontból igyekeztem azért is mostanra tenni, mert hogy jött a virágmag gondolat, így a csapatomból, és akkor így tényleg tökre jó apropója van a virágmagnak, szóval megvan nektek a mag, vagy ha nincs, akkor szerezzétek be még gyorsan, következő napokban a boltban, mert tényleg el lehet ültetni, és akkor a méhek majd jönnek azokra a kis virágokra, és akkor emlékeztet tényleg téged a méhek történetére, az olvasmány élményre, meg arra, hogy ha tetszett a könyv, ha találtál benne hibát, de azért összességében tetszett. Úgy látom, hogy azért mindannyiatoknak a méhekhez való viszony, azt mindenképpen valamelyest vagy változtatta, vagy mélyítette, vagy fontossá tette, és szerintem igazából, ha már ezért megérte, akkor tök jó, hogy elolvastuk ezt a könyvet. A kékséget olvas Fanna, írja Alice, a méhek története után már sok a történetben nyomasztó, ebben is rövid fejezetek és időhúzás van. A könyv kétharmadánál vagyok, de alig várom a végét, a csattanót. Na, akkor ezek szerint hasonló stílust követ el ebben is Lunde. Azért majd én szerintem el fogom olvasni, mert most még ez frissebb, és akkor a következő könyv előtt meglegyem. Közben írjátok, hogy a testamentumok, igen, azt többen is írjátok. Jó, elolvasom, amúgy is már nagyon régóta a restanciám. A szülő-gyerek kapcsolatokkal ugyanezt gondolom, a szülőknek az a dolgok, hogy támogassák a gyerekeket, bármit is szeretnének, mondom ezt gyerekként és szülőként is, írja Rita. Na, azt hiszem, hogy elolvastam minden kommentet. Azt akartam. Az gáz, hogy a havi könyvről Maja a méhecske rajzfilm sorozat jutott eszembe. Korábban hallottam már a méhekkel kapcsolatos problémáról, ezért az elmúlt években már másképp nézek rájuk én is, írja Krista poénosan.
Közben Viki írja, hogy szerinte nem volt baj, hogy nem volt szájbarágosan kifejtve George és Tom egymás találása, hiszen értettük. Oké, megadom ezt a reakciót arra, amit én mondtam, hogy ezt kellett volna kifejteni. Szerintem akkor is jó lett volna, hogyha kifejti, de persze végül is beleképzelni mindent bele lehet plusz történetbe, ami kimaradt. Érdekes volt, hogy mindhárom szában mennyire nem ment a családon belüli kommunikáció, mennyire ki nem mondott érzés szó volt, mennyire nem voltak fejben érettek, és mit sem változott az a sok-sok évtized alatt. Na, hát csak, mégis csak nem találtam meg azt, amit fel akartam olvasni. Ígérem, legközelebb készülök felolvasandó részletekkel, de talán nincs is annyira nagyon nagy jelentősége. Tom könyvéből a könyv elején van több idézet, például amit fentebb is bemásoltam, ott olvasható a szemlélet, hogy nem szabad lekorlátozni a méheket. Nekem az van meg, hogy Tom írja a könyvében, hogy a méheket ne a méz miatt tartsuk, hagyjuk őket élni, és hogy porozzák a növényeket, szóval ne használjuk ki őket. Igen, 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 igen. Valaki, jaj, Bernadette, Detti, bocsánat, rám is szólt, hogy Dettit mondjak, arról, hogy voltam Kaposváron, igen, voltam egy ilyen Kaposváron. Na, akkor szerintem mindent elolvastam. Fú, mindent elolvastam. Ú, örülök neki, hogy ilyen sokat írtatok, csak közben meg a nagyon közeli fókusztól már kezdett. Igen, a múlt havi kibeszélő mikor lesz fent a YouTube-on, nem tudtam megnézni élőben. Szerintem most nagyon remélem, hogy a föltöltöttük, miközben én itt beszéltem, a jobb kezem föltöltötte Lilla, úgyhogy remélem, hogy fölkerül közben, mert véletlenül föltöltöttük a januárit újra. Úgyhogy remélem, hogy időközben fölkerült. Mutatom, mit olvastam. Egyrészt azt mondtam már nektek szerintem, de muszáj itt is megmutassam, hogy elképesztően nagy élmény naplózni. Én nem tudom ti, hogy vagytok vele, de én most mindig az a szokásom, hogy ráveszem magam, hogy ne maradjon el, hogy a kibeszélő után megírom az adott könyvből a naplómat, úgyhogy most már van benne 6 darab könyv, most lógok a méhek történetével és még 2-vel a hónapból, és akkor ezeket fogom most megírni még ma este. Na hát, amit olvastam még a hónapban, akkor nézzük meg. Igen, közben valaki fent van, felkerült közben, jaj, de jó, köszi, Detti, akkor. 2018-ban olvastam a könyvet, most nem olvastam ismét, az egyik legmeghatározóbb könyvet, amit eddig olvastam. Elgondolkodható, nagyon tetszik, sok különböző véleményt hallottam most, de annak örülök, hogyha tetszik, hogy sok különböző véleményt hallottál most. A kékségről még nem hallottam, de biztosan el fogom olvasni. Na szuper, akkor legalább annak, aki olvasta régen, annak lehet, hogy most a kékség az új, és főleg, ha tetszett, akkor olvassátok el. Cupidot a méhek össze-vissza csírték mindenhol, ordítva szaladt az anyjához, Vénuszhoz, meglepte, hogy egy olyan apró lény, mint egy méh, ilyen nagy fájdalmat tud okozni. Az anyja nevetve válaszolt, te is kicsi vagy, de a te nyilaid a méh csípésnél is nagyon fájdalmat okozhatnak. Milyen csoda idézet, Kati. Na, oké. Szakdolgozott mellé kötelet. Tökéletes választás. Bocsánat, már dadogok is. Családban mesélte nemrég valaki, hogy az USA-ban nincs olyan erős szabályozás a növényvédőszerek használatát, illetve ezért gyakori, hogy virágzás kellős közepén mennek permetezni, ezáltal iszonyú sok mély elpusztul. Na jó. Szóval, ebben a hónapban még mit olvastam? Dolly Aldertont megismertem, vagy Aldertont, ahogy mondják néhány podcastben, Dolly Aldertont magyarosan, a Ghosts az angol címe, a Szellemek, illetve a Szellemek a magyar címe. Ezt a könyvet olvastam, imádtam, tényleg fullodva vagyok érte, mondjuk nagyon lányos, tehát hogy ezt szerintem férfiak azért nem feltétlenül olvassák el, ha csak nem akarják tudni, mi van egy 30-as nő fejében, és akkor most el tudom képzelni, hogy tömegek olvassák, férfiak tömegei kattintanak, hogy megvegyék. A viccet félretéve egy nagyon napjainkban játszódó, nagyon tényleg úgy fogalmaztam, hogy én ahogy Instagramra feltettem egy videót, hogy nem fogom szerintem megismételni, mert már ott elmondtam egyszer, ott van a Libertin könyvhez volt Instagram, ezt olvastam, imádtam, a lényeg az, hogy nagyon mai kor Bridget Jones-szal, csak egy kicsit szerintem értelmesebb verzióban, nagyon sokszor szellemes, és nagyon-nagyon szerintem a mai 30-as, 20-as, régi 30-as elejé generációnak, de még egyébként akár 40-esnek is a hangja.
egy szingli csaj, aki próbál pasizni, egyébként közben a barátaival kapcsolata, meg a párkapcsolati dilemmái és a karrier dolgai, egyébként író, gasztroíró, és a szellem, és csak annyi pluszba akkor még, hogy azért szellemek, mert hogy ghostingolja egy pasi, tudjátok, ez egy modern pszichológiai jelenség, amivel sokat olvashattok a ghostingról az elmerülőben, ugye ez a mi kis büszkeségünk, az egyik büszkeségünk a többi könyvkiadós tevékenységünk, könyvünk mellett, az elmerülő, ebben van egy egész fejezet a ghostingról, úgyhogy én ezért ezt nagyon szerettem, mert ez egy tök érdekes, nagyon mai könyv volt, számtalan helyen bejelöltem, és nagyon inspiráló volt nekem, nem tudom megmondani feltétlen, hogy miért, nem feltétlen a nagyon ezt a történet, vagy az elképesztő írásmód miatt, viszont nagyon régen inspirált ennyire könyv, hogy írjak, és nagyon régen inspirált ennyire könyv arra, hogy nyomjam az angolt, mint az állat, és elkezdtem azóta végre újra rákattantam az angol podcastekre, bazi sok interjút meghallgattam ezzel a szerzővel is, meg azóta így kalandozok, és újabb szerzőkkel hallgatok podcasteket, írókkal természetesen, itt láttam a Maja Lundés interjút is, és iszonyúan inspirált arra, hogy ami miatt nagyon szerettem, hogy nagyon-nagyon sok emléket hozott elő a fiatal gyerek, tini, korai felnőtt koromból, ilyen párkapcsolati, meg baráti kapcsolati helyzetek, vagy akár a karrierem alakulásából, és iszonyúan inspirál, hogy írjak, úgyhogy már csak ezért nagyon hálás vagyok Dollinak, mert lehet, hogy ha még csak magamnak is, meg az asztal fiúknak is, de előbb-utóbb csak neki esek végre, és leírom azt, ami nyomja a szívem. És annyira tetszett a Dolly Alderton stílusa, hogy akkor már beszereztem az első könyvét is, mert tényleg ezt szerintem sokat elárul, hogy annyira oda voltam érte, hogy gyorsan megszereztem a másik könyvét, amit ezt a 21. század kiadó adta ki, kemény kötés, mint látjátok. Ez pedig még a könyvmoly képző pár éve. Milyen érdekes, amikor így közbe kiadót vált, és ugye a könyvmoly képző ezzel az aranypöttyel ugye inkább a tiniket célozta meg. Hát érződik is stílusban, hogy sokkal inkább egy ilyen tini könyv, amúgy nem is voltam annyira nagyon odaérte, tehát a szellemek az klasszisokkal jobb, úgyhogy ezt sokkal jobban ajánlom, de érdekes volt. Talán az egyetlen problémám, hogy ugye az a címe, hogy nagyon szellemesen, és egyébként a borító zseniális szerintem, nagyon figyelemfelkeltő minden, amit tudok, partikról, randikról, barátságról, melóról, az életről, minden áthúzva, és a szerelemről, mindenről van szó benne, csak kb. A szerelemről nem. Szóval, hogy inkább szól a barátságról, meg a tinikori szenvedésekről, meg hát pasizásról, de az ugye nem szerelem. És annyiból volt jó, hogy szerintem ez a csaj majdnem egy idős lehet velem, és annyira, az, hogy akkor nem ilyen sztoriaim voltak, mert ő nagyon durván két végén égeti a gyertyát, és annyit bulizik és drogozik, mint az állat, és ezekről ír benne részben. Nekem azért nagyon nem ilyen volt a tinikorom, minden esetre az MSN-ezés, meg a csetelés, meg az online találkozások, meg a szépen lassan kialakuló online világ, az masszívan benne van, úgyhogy aki valami kis könnyedre vágyik, ami egyébként olykor-olykor szórakoztatónak ajánlom, de sokkal inkább ezt. Jó? Tehát ezt a kettőt olvastam. De olvastam még egy könyvet, ami viszont még megjelenés előtt van, és közös könyvnek tervezem, úgyhogy ezt nem mondhatom el. Az például egy olyan könyv lesz, amit előre olvasok, hogy megüti a mércét, és azt hiszem, hogy ezt a méhel egészen aktív voltam szerintem, ezt a hármat olvastam el, ami egész jó, mert azért mostanában már nem tudok olyan rengeteget elolvasni, mint régen. De ez is bőven elég. És egyébként most még ebben a pár napban folytatom az ajándékot, mert tudjátok, van ez az egyik kihívásom, hogy az ajándékot editéve égettől újraolvasom, és akkor minden hónapban egy fejezet, úgyhogy most jön a harmadik fejezet, azt még nem csináltam meg, bevallom, úgyhogy a Dolly nagyon elvett tőlem, de nem bánom, egy masszív két hetet, amit vele töltöttem, és előtte meg a méheket olvastam. Úgyhogy most jön még az editéva égerrel egy kis közös randim, ez a néhány nap, ami bár most így kevesebben van rá, mert megfogadom, hogy hónap elején olvasom, és akkor így jobban ráhangolódok, de most így a hónap vége maradt, úgyhogy majd az áprilisnál jobban figyelek. És ennyi. Ha van kérdésetek, még írjátok meg, utána ha nincs, akkor el fogsz szerintem köszönni, mert valaki beírja, hogy hány óra van? Szerintem már biztos, hogy van fél.
írjátok, hogy a szellemek már ott van a polcon. Igen, most nagyon sokan beszereztétek, írtátok nekem, hogy az ajánlásom után nagyon sokan beszereztétek. Szerintem tetszeni fog, mert most olvastattam 40 körüliekkel is, meg korosztályommal is, és eddig egybehangzóan szerették. Nyilván nem kell túl hype-olni, meg nem kell túl, nem tudom, én mindig aggódom ezeken, tudjátok, hogy ajánlok egy könyvet, és akkor nem tudom, hogyha nagyon-nagyon, én ugye hajlamos vagyok arra, hogy nagyon nagy szenvedéllyel és belelkesülönös élek könyvekről, mert egyszerűen nem fűződik érdekem, hogy ajánljam, nem fűződik ahhoz érdekem, hogy ajánljam, senki nem fizet nekem ezért, úgyhogy tulajdonképpen, ha valami tetszik, akkor az őszintén tetszik, és ezért őszintén én ilyen típus vagyok, hogy belelkesedek, és ezért nagyon ajánlom, de látjátok, hogyha nem, valami nem tetszik benne, akkor azt is elmondom, de az, akkor is kihangsúlyozom, hogy csinnyán próbálok bánni a nagyon nagy szavakkal, mert az sem, az nagyon rossz, hogyha nagyon nagy elvárással mentek neki egy könyvnek, és már úgy vagy vele, hogy azt, mennyire jó könyv lesz, mert annyira mindenki azt mondta, hogy ez zseniális. Ezzel vigyázni kell szerintem egy picikét, mert azért kicsit olyan, mint amit meséltem a méhek történetéről, hogy már nagyon-nagyon-nagyon bársz valamit, és kezdesz türelmetlen lenni, akkor simán lehet, hogy egy picikét az elvárásod átcsap elégedetlenségbe, és észre se veszed, és nagyobb az elvárásod. Szóval ez van szerintem az ilyen hype-olásnál is. Jaj! 260 maradék jelen pillanatban, 260 felére lecsökkentünk kávé, vagy legalábbis jó sokkal csökkentünk. Biztos most már későre jár. Mondjátok meg nekem, mennyi az idő, kérlek. 21. Ennyivel túlbeszéltem. Jézus Isten, kéne nekem ide egy óra. Ha! Bocsánat, de remélem, hogy nincs dolgotok. Akkor valószínűleg sokan ezért léptek már ki. Én csak így dumálok. De remélem, hogy azért valami haszna is van, és élvezitek valamennyire legalábbis, még hogyha vizuálisan nem is egy izgi élmény. Na, utolsó gondolat, jó? Ígérem, aztán elköszönök, elmegyek. Csak közben elfelejtettem. Jó, Isten, de ki vagyok már. Mit akartam? Basszus, mi volt a gondolat? Valaki segítsen, mi volt az, amit elkezdtem, és aztán megálltam, hogy mennyi az idő. Aj, de hülye vagyok. Tudnék-e mesélni a könyvkiadásról nagyon röviden, de Cuki vagy Zsuzsi? Hát arról röviden nem lehet. Mit meséljünk? Mi a kérdésed? Ja, hogy egyszer röviden tudnék-e? Persze, persze. Legközelebb akkor úgy készülök, hogyha szeretnétek, hogy a következő élőnél akár, hogyha benne vagytok, akkor úgy tervezek, hogy egyrészt lesz egy órán. És akkor, amikor elérjük az egy órát, akkor onnan még mesélek egy kicsit a könyvkiadásról, csak készüljetek kérdésekkel. Tudom, mit akartam! Meglepetés. Van egy meglepetésem, és akkor azoknak, akik nagyon kitartóan itt maradtak, készülünk egy meglepetéssel, tudjátok, mindig valamit kitalálunk. És megint az én nagyszüleményem. Nem árulom el, mi az, de szerintem nagyon-nagyon-nagyon menő lesz. Ezerrel dolgozunk rajta. Nekem is most erről fognak szólni a heteim. Május 14-i Nioptonin lesz egyébként a debütálás. Azt légy szírjátok be, nem sokára jön az esemény, meg a jegyvásárlás, meg a részletek. Viszont korlátozott a hely, mert én nagyon jó helyet találtam szerintem, viszont oda csak 200-al fogunk beférni. 200-250-en, és egyébként már 300-an voltunk a legutóbbi talin is, amikor a Grecsó volt. Úgyhogy azért figyeljétek nagyon, hogy mikor teszem ki, és írjátok be, és gyertek. Annyit elárulok, hogy egész napos lesz, tehát megálmodtam egy irodalmi fesztivált a Covid alatt, és végre szeretném ezt megvalósítani. A programokról még nem beszélek, de annyit tudjatok, hogy 10-kor kezdünk, és este 7-ig tart, és óránként másmilyen esemény lesz, vagy beszélgetés lesz a színpadon. Közben pedig az a tervem, hogy kis termekben workshopok lesznek, én azt sem mondom el milyenek, de a lényeg az az, hogy tulajdonképpen kétféle workshop, egy játéktér irodalommal kapcsolatos, és egy nagy beszélgetés lesz folyamatosan 10-től 7-ig. Tehát tudtok úgy tervezni, hogyha jöttök, akkor ez egy egész napos program. Lesz büfé, lesz kaja, lesz kávé, lesz libertin könyvesbolt kitelepülés, lesz minden, tehát minden lesz, és folyamatos program, tehát úgy tudtok jönni, hogy akartok, persze kimehettek, mert lesz karszalag, és ha akartok, akkor ebédelhettek valahol, de én is ott leszek 10-től 7-ig, és ott lesz a helyszínen is lehetőség, ha nem is mellett kajára, mert ekkora létszám nem, az nehezen megoldható, de a lényeg az, hogy nagyon sok program lesz, és sztár vendégek is lesznek, hamarosan hozom a részleteket, de mielőtt nincsen minden fixálva, addig nem akarom ezt eldurogtatni, de szerintem nagyon jó lesz, és már nagyon-nagyon-nagyon várom, hogy újra élőben együtt találkozunk, és tudjátok, nekem
imádom a könyvfesztivált, meg a könyvvásárt, meg mindent, de nagyon sokszor a vásárlásról szól, és nem akarom, tehát úgy szeretném, hogyha ez a nap, ez inkább arról lenne, arról szólna, hogy találkozunk egymással, meg arról szólna, hogy beszélgetünk a könyvekről, meg az irodalomról, tehát nem arról szólna, hogy melyik könyvkiadó standjához mész oda, és mit veszel, és vásárolsz és cipeket, majd azt is megtehetitek, mert lesz könyvfesztivál, meg lesz könyvhét is, hál' Istennek, nagyon várjuk. Egyébként kitelepülünk, úgyhogy júniusban a könyvhéten is találkozunk, vagy könyvfesztiválon, könyvhéten szerintem, mindig keverem őket. Az egyiken, amelyik kitelepülős a Vörösmarty térre, ott leszünk, úgyhogy találkozunk, lesz libertin stand. De a lényeg az a május 14-i nioktali. De nem ez a meglepi, hanem az, hogy ott debütál az, amit most még nem mondok el, hogy mi, de szerintem nagyon menő lesz. És akkor kérném azoknak a segítségét, akik nagyon-nagyon elhivatottak, hiszen még itt vagytok pár százan, úgyhogy gondolom, hogy ez sokatokat talán lázba hozhat. Valami készül amihez, bár utána azt a valami készült, létrehoztam egy... Ja, abból ki fog derülni, hogy mi ez. Jézusom! Jó, mindegy. Akkor nem mondom, hogy miért ez a cím, de akinek van némi logikája, össze fogja tenni. A lényeg az az, hogy amit készítünk, annak az e-mail címe niokmagazin@gmail.com. Hát még szerintem nem derül ki, mi lesz. Minden esetre arra kérnek bennetek, hogy akinek van kedve, és aki régóta nioktag, és aki szereti a niokot, a feladatát a következő, az írja meg a niokmagazin@gmail.com e-mail címre, hogy azért szeretek nioktag lenni, mert... És írjatok egy ilyen bekezdésnyit, néhány mondat, néhány sor, lehet akár hosszabb is, most egy A4-es oldalt ne írjatok, de vagy akkor max rövidítjük, hogyha használjuk, és a legjobbak be fognak kerülni valamibe, valahova, valamihez felhasználjuk, nyilván a nevetek megjelölésével. Szóval a feladat tehát még egyszer niokmagazin@gmail.com, azért szeretek nioktag lenni, mert... és írjatok egy valamicske kis szöveget, jó? Csak a legjobbakat, nem ígérek semmit, mert fogalmam sincs, hogy most mennyien fogtok írni, de a legjobbakat majd felhasználjuk valamihez, ami szerintem nagyon menő lesz, és a nioktalin lesz. Nioktalihoz lesz majd köze. Maradjunk akkor ennyiben, és most akkor mindent is elmondtam, többet is, mint szerettem volna. Az új téma az, most milyen, meglepődjétek, most kimondanám mi, nem? Volt olyan, aki jött a boltba, hogy áruljon már el a témát, mert hogy most nem tudom, hol lesz pár napig, de továbbra sem, meg Kaposváron is nagyon szépen kértétek tőlem, hogy áruljam el, de nem. Tényleg április elsőjén kerül ki az új téma. Szuper izgalmas, nehéz téma lesz, jó nehéz téma lesz. A közös könyv szerintem nagyon jó lesz, és nagyon várom, mit szóltok majd hozzá, de megint kicsit kockázatos, kíváncsi vagyok, hogy meg mit szóltok. Na jó, akkor én szerintem elköszönök. Online stream, nem lesz online stream, sajnos. Kisgyerekesek, nem tudom mennyire kicsi, de gyerekeket is lehet hozni, majd lesz gyerek. Jegy is lesz egy egész gyerek emelet, és tele gyerek programmal reggeltől estig, és tanárok és felügyelők lesznek ott, és gyerekek is lesznek. Szóval ezt is mindent elmesélek, de nem lesz online stream, az biztos, mert nagyon sokan leszünk, és egyébként nagyon sokban is kerül az online stream, meg néha azt gondolom, hogy el kell jönni ahhoz, és azt ott lehet igazán átélni. Maximum utána majd lehet, hogy a beszélgetésekről lesz valami videó a YouTube csatornámon, de online stream az biztos nem lesz. Na, mindenkinek jó pihenést, hogyha nem lesz. Közben Kriszta írja, hogy van már programja, nem nagyon lesz ilyen rendezvény mostanában így egy, szóval azt csak annak mondom, aki úgy van vele, hogy majd lesz minden hétvégén, vagy sokszor, hogy nem lesz ilyen, tehát ez most lesz ez a bazi nagy, úgyhogy nem volt Covid, meg nem volt a Covid miatt most két évig. Persze nyilván, ha jól sikerül, akkor lehet, hogy ősszel is szervezünk, de ugye tudjátok, lehet, hogy ősszel megint Covid lesz, úgyhogy szerintem használjátok ki, és gyertek el május 14-én, és figyeljétek, hogyha majd elindul. Szuper, na akkor... Hú, de sokan kérdeztek. Valami videó, akkor még egyszer reagálok, lesz majd utólag, de online stream sajnos nem lesz, mert azt fizikailag sem tudjuk megoldani, mert nagyon sokan leszünk. Remélem legalábbis. Hol lesz a hely? Bálint ház, akkor ezt elmondom. Belváros közepe.
mindenféleképpen tömegközlekedéssel kell majd gyertek, vagy valahol messze parkolni, mert lehetetlen megállni a környéken, ez az egyetlen negatívum. Cserébe viszont a belváros közepén leszünk konkrétan, az Andrássy mögötti kis utcában, úgyhogy ilyen szempontból zseniális a hely, és jó nagy hely, és szerintem tök jól el fogunk ott férni. Nem tudom még, hogy mikortól lesz jegyvásárlás, de szerintem április, hát szóval április elejétől már biztosan. Jó, tehát az azt jelenti, hogy jövő hét? Ups, akkor remélem, hogy április elejétől. Hétfőre kértem elvileg a hát, ja, szerintem a héten lezongorázzuk, és akkor április elejétől már lehet venni jegyet. Jó? Na, elköszönök meg most már. Hosszúra nyúlt. Remélem, hogy élveztétek. Zárásként még egyszer megmutatom, hogy a méhek története volt a közös könyvünk. Szerintem azért egyszer mindenképpen megéri elolvasni. Egy hónap múlva újra találkozunk. Sziasztok!